Tulajdonképpen hogy történt, hogy a templom olyan nagyjá fejlődött, és azután most lecsökkenő félben van. Nem egy olyan dolog, hogy kritikát akarok gyakorolni, hogy mi történt és hogy történt, de tulajdonképpen ami történt, az egy hosszadalmas folyamat volt, és hogy lehetett volna esetleg, hogy kevéssé történjen, vagy valami. Nem lehet azt venni, hogy az, aki a magyar katolikus templomba jár, az egy csoport. Ma azt mondom, hogy volt egy férfi társulat a templom mellett, aminek körülbelül volt 100 tagja, és egy összejövetelbe is eljöttek 75-en, ma nehéz 5 embert összeszedni. Másodgeneráción túl kizárólag a kultúra tudja fenntartani a közösséget. Nem azt kell a harmadgenerációt táplálni, hogy valaki magyar, de hogy a kultúrája magyar. Ez egy nagyon fontos. És ez tulajdonképpen a mostani időkben is a legfontosabb dolog. Vannak olyan dolgok, amiket az ember másokban kifogásol. Itt viszont óriási, hogy mondjam, tanítása van. Ha egyáltalán azt akarom mondani, hogy a keresztény egyházak az összes többi vallású egyházaknál magasabbak egyetlen egy dolog, hogy megbocsájt. A megbocsájtás az sokkal nagyobb dolog tulajdonképpen, mint a felső rétegben való csillogás. És ez valahogy akármit csináltam az életben, ez mindig bevált. A legfontosabb dolog a fiataloknak a bevonása. És ezt akkor is meg kell csinálni, hogyha az idős generáció egy kicsikét tartózkodik a fiatalabb generációtól. Ez nem baj, én rettentően örülök annak, a fiatalt látok. Én ezt mondom, hogy a fiatalokat meg kell fogni olyan értelemben, hogy mi az, ami a fiataloknak tetszik, még akkor is, hogyha az idősebbeknek nem tetszik. Fiatalok nélkül nincsen továbbélés. A fiatalok között egy válogatás szükséges, hogy kik azok, akik a jövő vezetői lesznek. Ez az egésznek a lényege. De én nagyon örülök, én minden funkcióról hajlandó vagyok lemondani, hogyha van egy fiatal. Ez nem jelenti azt, hogy nem vagyok hajlandó dolgozni. Fiatalokat be kell vonni, még akkor is, hogyha az idősek ellenkeznek. Az időseket meg kell becsülni, hogy a múltban ők csináltak valamit, de ez a közösség csak akkor tud fennmaradni, hogyha fiatalok lesznek és fiatalok dolgoznak. Amellett egy kicsikét polihisztornak is kell lenni. Nem szabad, hogy az ember csak a saját szakmájában maradjon. Most ugyan ki vagyok kiáltva, hogy én szakács is vagyok. Én 75 éves koromban ki sem mentem a konyhába. De megtanultam azt 75 éves korom után az, ami kellett. És ennek következtében nagyon örülök, hogy írtam egy szakácskönyvet. Az orvosi cikkeim elavultak, a szakácskönyvem nem. Nem minden vezető alkalmas erre. Vannak sikeresebb vezetők, vannak kevésbé sikeresebb vezetők, és a vezetőknek rinocérosz bőrének kell lenni, hogy bírják a kritikát. El kellett költözni a Spadaináról azért, mert kialakult a Chinatown, és nem volt parkolóhely. Tulajdonképpen ott egy aktív dolog volt, és ki akartak tenni egy Newmarket felé eső közbeeső helyre, egy nagyon nagy terület volt, de
Ott viszont azok a magyarok vesztek volna el, akik nem volt autójuk, és oda nem tudtak kimenni. Ennek következtében. Na most képzeld, micsoda óriási szerencsém volt nekem, hogy azért a St. Michael's volt a centrum annak a helynek, ahol azért a katolikus közösség és a papság bejárt, hogyha valami volt. És én vezetem a laboratóriumot, és a 4 püspök, akik szavaztak ezekben a kérdésekben, 3 püspököt én kezeltem kardiológiai szempontból. És nem azt mondtam nekik, hogy így vagy így szavazzanak, csak elmondtam a nehézségek. És a 4. püspök, aki a gazdasági püspök volt, képzeld el, annak kellett volna a döntést csinálni, alul maradt a döntésben, mert a 3 püspök azt csinálta, amit én mondtam, hogy ez jó volna. Úgyhogy ez egy szerencsekérdés volt. Tulajdonképpen, hát mondjuk a legtöbb embernek volt kardiológiai problémája, és én vezettem a laboratóriumot, tehát ez szerencse. Én azt hiszem, hogy meg kellene keresni azokat, akik lemaradtak, hogy miért maradtak le. Ha kor vagy betegség, azon nem lehet segíteni, de ha vegyes házasságúak, azokat magyar kultúrával vissza lehetne hozni a magyar kultúrközösségbe. Ez a legfontosabb volna. Én szeretném, hogyha egy kicsiként nőne a templomba járók száma. Nem csak azért, esetleg nem azt jelenti, hogy több magyar mise kell, esetleg több magyar kultúrprogram kell. Meg kell próbálni azt a lehetőséget, amivel ide lehet hozni, és a többivel csak imádkozni lehet. Én szerintem azoknak az embereknek a ide tartozása fontos volna, akik elmaradtak, hogy miért maradtak el, és mi az, ami visszahozza őket. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen. Nem tudom, hogy volt-e valami érdekessége az egésznek.